Üdvözlök mindenkit, ez a Rocket League, vagy Rocket League gameplay sorozatomnak az első része, ahol igazából leginkább csak multiban fogunk játszani, nem fogunk ilyen season-t, se ilyen gyakorló módot, csak online fogunk játszani, valószínűleg 3v3-ban, és sima playlisten, vagyis nem kompetitív módban. Aki nem ismerne a játékot, azt kell tudni róla, hogy milyen kis távirányítós kocsikkal kell fociznunk, és hát gólt kell lőni. Van benne nitro, meg így tudunk a rakétákkal így ugrani. Ki tudjuk lőni magunkat egy picit. Na, talált a szerver. Lehet az ember ilyen kamera nézetbe, vagy sima labda nézetbe, vagy sima nézetben. Úgy játszik a ember, ahogy neki szimpatikus. Adom középre, remélem jön valaki, de a remény meghalt. Nagyon szépen hú, de jó, hogy előttem. Jó. Már kapura nem fog menni. És nagyon szép lövést produkált a társam. Jól látom, hogy már rögtön a Batman-es kocsifája. De ma jött ki ez a DLC a filmmel kapcsolatban. Szerintem az olyan. De ki ne akarna Batman-es kocsival menni, ha lehet. Ha valakit érdekel, úgy tudom 400 forint. A Batman-es kocsi, meg van a visszajövőben kocsi is. Addig ez a kettő, amit meg lehet vásárolni, és hát mind a kettő 400 forint. Egy nagyon szép védés láthattunk a társamtól. Meg nagyon szépen elugrok mindig a labda mellett. És gólt kapunk. Hát ez szomorú. Főleg azért, mert a társam kilépett. Lehet, hogy hát nem, szerintem nem tudtam volna védeni. Egy-egy az állás. Van még időnk. A játék jutalmaz pontokat ilyenekért, hogy középre adtuk a labdát, vagy kapura lőttünk. Ellőttük a labdát a kaputól. Lehet így írogatni a gombokkal. Vagyis hát a nyilakkal úgymond.
Ez nagyon szép. Jó, megállítottam a labdát egy kicsit. Túlságosan sajnos. És nagyon szépen előre tudnak menni. És túlment. És egy assziszt. És ott az assziszt. Nagyon jó. Hát csak úgy lövik a gólokat. Igazából nekem nem is kell semmit csinálni. Megoldják maguk. Látom, jó népszerű lett ez a Batman-es járgány, mert mindenki ilyennel van. Hú, ez nagyon felém ment. Ez mi volt? Hogy én teljes erőből neki mentem, és meg se éreztem volna a labda. Na mindegy. És... rendben, nem fogod tovább pattanni. Sajnos mellé lőtte. Jöhetett volna az assziszt. Ez szép. És nem én lőttem. Ajjajjaj. Pedig azt hittem. De hát nem tudom. De inkább úgy látom, mintha én lőttem volna, de lehet, hogy nem. Biztos jobban érzékeli a gép. Öt egyre állunk. 1 perc van, másik hátra, meg annyi se is. Hát szerintem megnyertük. Ó, ezt előttem. Sajnos. És belette. Hát nem sokat tettem hozzá a meccset. Igazából. Látom a pingem nem olyan fényes. De milyen fényes lehetne. Ajjaj. És belőtte. Még egy gól. Ő is kap egy nice shotot. Hadd örülj. Hát igazából első meccs 7-1-re végzett, de megkaptam egy kis pluszpontot. Kaptunk egy ilyen csillagot az antennára, berakom. Nem ezekkel játszok, nem volt azért olyan fényes a pingem. Inkább keresek egy másikat. 2500 játékos közül csak találj másikat, ami nekem jó. Remélem. Nagyon sokan használják ezt a Batman-es kocsit.
Vagy lehet, hogy pont most kifogtam azt a kettőt, akinek vette. Lehet. Azért ezt nem hiszem. Ezután a meccs után majd megmutatom egy kicsit, hogy mi van a garázsban. Miket lehet feloldani. Milyen kocsik vannak. Tehát playlisten van, hogy bedob egy már éppen zajló meccsbe. Most itt igazán 0-0 és teljes mértékben mindegy, de van olyan, hogy bedob egy elég csúnya bukta meccsre, ilyen 5-1-nél. Hát ez nagyon jól érkeztem. És lehet belőle valami? És van is belőle valami, nagyon jó. Nagyon szépen megcsinálták. Jó, látom, ezek is benne, és ezek is benne. És mindenki megvette a bennes kocsit. Most már végiggalózódott, hogy itt már csak Batman-es kocsi lesz. Más nem is. Ez nagyon szépen kilépett. Ojjjjjjj. Jó. Ez nagyon jó előtte. Visszatolatok. Ajjaj. Hozzáértem, de írtó rosszul. Mint ahogy most is. Hát ezt el lehette volna. És... rendben. Az... nem megy be. Fenébe. Volt egy kis lag. Most én nekem van jó pingem. Jó, ez nagyon szép tisztítás volt. Ide elugrottam mellé. És nagyon szépen belőtték, nagyon jó volt. Már 2-0. Nek örülök. Nem kellett volna menni, mert én voltam leghátul. Hol a másik? Itt. Mert ez clear ball volt. Ajjajjaj. Ha nem lett volna, én azt mondom, bemegy. Áj. Hát az nagyon ronda volt. Ott volt egy szép, és nem ad semmit. És erre nem ad semmit. Hát akkor mire kéne, hogy adjon? És nem érkezik senki sajnos. Mindig elveszik előlem. És gólt lőttek. Hogy lőttek gólt? De hol vannak? Miért nincsenek kapuba senki? Mindegy. Még vezetünk. Hát az így beesne. És nem esik be.
Hát ez clearball van, nem kicsit. Az is nagyon szép lenne. És azt is védik. Nagyszerű. Hát itt a második fél időre kicsit ráébredtek, hogy kell játszani szerintem. Jó, hát ment a clearball. És megint menti. Az annyira profi ment, mint senki más. Jó, hát 2-1. Csak nem lesz meg. És nincs. Megvan a győzelem. A második is. Egy Halo Guild Spark marha jó. Ez hatalmas. Ha elbét nem selectet lenyomja ember, akkor tud így írni. Nem. Mégsem tud írni. Akkor mivel tud? Mindegy. Végül is. Amit mondtam, még megmutatom a garást. Így itt. Van egy gírszes kocsi, az Armadillo, egy Backfire. Ez ilyen hot roados. Van egy ilyen Breakout. Dominius. Merc. Hotshot. Ez a Grog, amivel most mentem. Gizmo. Octane. Úgy tudom, ez az alap, talán. De még nem biztos. Paladin. Reaper. Roadhog. X-Devil. Venom. Takumi. Scarab. Zippy. És nem tudom, hogy Zippy-e az alap. Vagy az... Szerintem ez. Szerintem ez az alap. Lehet matricákat rakni rá mindenre. Más. És más van. Ezt berakom, mert sokkal menőbb. Lehet színezni. Persze, hát itt a kék árnyalatai. Itt pedig a pirosé. Bár lehet sárga, meg ilyen rózsaszín is. Igen. Itt kerekek vannak. Itt is van ilyen gírszes például. Azt még elmondom, hogy itt van még egy, a Halo-s kocsi, ami azért kapsz meg, ha minden kocsival nyersz egyet. Tehát kérem szépen, minden kocsival nyertem egyet, meg is lehet nézni. Biztos minden kocsival nyertem egyet. Én valamiért nem kaptam meg, eltűnnék kivételes játékos. Van ilyen rakétacsík, ez is lehet datastream, konfetti, mindenféle, ilyen fejesek is. Hát igen, David itt. És itt például, hogy leérkezik, annyira menő. Antennánál is vannak különböző antennák. Ezt is lehet gyűjteni. És ilyen a neved alá egy ilyen kis jelző, hogy milyen vagy. Nem tudom, hogy... Mert eddig semmi pro volt, azt már nem tudom berakni, mert már elértem a prót. Nem tudom, hogy itt lesz-e harmadik-e egyáltalán, mert hát fejlődök, akkor mindig más kapom. De igazából mindegy. Na hát ennyi lett volna a Rocket League gameplay első része. Remélem élveztétek, ha tetszett, lájkoljátok és iratkozzatok fel. Sziasztok!